Így készülnek a mindennapi menők ebben a Nagyvárad belvárosi kifőzdében. Szilágyi Róbert családi vállalkozásban működteti a gyorskonyhát, emellett rendszeresen oktat, főzőtanfolyamokat is szervez. A vendéglátásban dolgozók kategóriájában első díjat nyert. A pandémia ideje alatt jött az ötlet, mert igaz, esküvői teremben voltam előtte is, nem nagyon voltak események, meg rendezvények is. Úgy gondoltuk, hogy akkor, hogyha ezt a szabad időt használjuk ki valami hasznosra, és akkor indítottuk el ezt a vállalkozást, és nehezen indult el, de viszont most már igaz, egyre jobban működik, és egyre ilyen házias jellegű ételeket készítünk, ahogy anyánktól, meg nagymamáktól tanultuk. Tulajdonképpen ez az egész koncepció, hogy ezt erre fektetjük a hangsúlyt, hogy házias ételeket készítünk. A 36 éves Szarvadi Tímea Tünde gyermekorvost páciensei nevezték be a versenybe. Kedvessége, közvetlensége és sikerei miatt, és szintén első díjat nyert az egészségügyi dolgozók kategóriájában. Kolozsvári egyetemi éveit követően hazaköltözött, hogy szülőföldjén gyakorolhassa praxisát. Már úgy a vége fel az egyetemnek éreztem, hogy a gyerekorvoslás az az én világom, és valójában tényleg hivatásnak tekintem egyrészt, nem is munkának, tehát hogy tényleg nem is tudnék más csinálni talán, ezt érzem. Számomra csodálatos, hogy a gyerekek mikor jól vannak, és nagyon hamar jól vannak általában, hál' Istennek, akkor hát ez egy csoda, tehát egyből ugyanúgy játszanak, vidámak, tehát úgy ez tényleg ennél többet nem is kaphat egy orvos szerintem, mikor látja ezt az igazi őszinte örömöt, és hogy jól vannak. A legnagyobb öröm az, amikor olyan csokor készül, ami pont annak a személynek a lelki állapotához, érzésvilágához idomul, aki éppen kapja. Nagymamája rózsakertjét örökölte meg Talmács Krisztina virágkötő, a Best of Várad külön díjasa. A maximalizmusomból és a tökéletességre való törekvésemből adódóan igyekeztem ezt elsajátítani. Hát én úgy kezdtem, hogy nem tudtam masnit kötni, vagy hogy hol kell levágni a rózsát, és igyekeztem a nagyoktól tanulni, felfedezni külföldi virágfarmokat, virágkertészeteket, és abból inspirálódni, illetve nagyon sokat segítettek az elején a piaci nénikék. Igaz, hogy nagyon korlátozott az a világ, amiben ők mozognak, viszont ők azok, akik minden kérdésemre az elején válaszoltak, és ebből tudtam építkezni. Termesztés terén. Virágkötészet terén pedig nagyon sokszor volt az, hogy különböző internetes oldalakon és virágfarmok oldalain nagyon megtetszett egy-egy alkotás, és igyekeztem azt hát leutánozni, és addig bütyköltem még valami hasonló. Megtörtént, aztán természetesen voltak szakmai vezetőim, és virágkötő tanfolyamokat is elvégeztem, úgyhogy nem maradtam így, de mai napig ezekhez az eszközökhez is nyúlok, hogyha új dolgokat szeretnék kipróbálni. A hétköznapi hősök versenyt az RMDS szervezte. Nagyon sokan jelezték, hogy ők nem szeretnének szerepelni. Kimondottan kérték többen, hogy ne kelljen például egy köszöntőt mondjanak, mert nagyon zavarba jönnek az emberek előtt, a tömeg előtt. És mi igazából azt szerettük volna elérni ezzel a játékkal, hogy jobban megmutassuk őket, a tevékenységüket, azt a típusú hozzáállást, amivel mindennapokban megélik azt a hivatást, azt a választott, vagy valahogy kisikeredett szakmát, amiben ma tevékenykednek. Ők társadalmi munkát végeznek, de gyakorlatilag a saját szemüvegükön keresztül nézik a világot, és ezért is gondoltuk fontosnak azt, hogy a hétköznapi hősöket keressük meg. Az ötlet gazdák célja, hogy a hétköznapi hősöket a jövőben aktívabban bevonják a magyar közösségbe követendő példaként.